Szemike, Szemóka. Szemi. Nézzél a Zsuzsira, Szemi. Sammy Davis. Szemóca. Szemike. Szemóca. Sammy. Dani. Hello, Szemike. Szemi. Fogjam? Szemike. Szemike. Szia, Szemó. De szépek vagyunk most. Szemóca. Sammy. Szemike, nézzünk oda. Oda, nézz oda, Szemike. Oda, Szemike. Oda. Dani, gyere. Gyere. Gyere, szépsége anyának. Gyere, szépsége anyának. Anya, szép. Nagyon szeretlek. Nagyon szeretlek. Szem. Vagy mi vagy Dani babája? Kis Dani. Ba, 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 ba.